Iskolanyitogató. Az iskola kezdéssel kapcsolatos információkról tájékozódhattak a szülők. Mozgásterápia. Különleges módszerrel gyógyulnak a Szent János Kórház pszichiátriai osztályán kezelt betegek. Stratégia. A kiváló minőségű magyar élelmiszerek népszerűsítése és a termelők támogatása az új agrármarketing stratégia célja. A budai híradót látják 19 órakor. Jó estét kívánok! Az iskola kezdéssel kapcsolatos információkról tájékozódhattak a szülők a MOM Kulturális Központban tartott iskolanyitogató című rendezvényen. A már jól ismert fórumon szó esett többek között az iskola érettségről és a felvételi menetéről. Pokorni Zoltán polgármester leszögezte, a hegyvidéken csak is magas színvonalon működő iskolák vannak. Megteltek az ülőhelyek a MOM Kulturális Központban az idei iskolanyitogató elnevezésű rendezvényen. Az évek óta megrendezett szülői fórumon az érdeklődők hasznos információkhoz juthattak a gyerekek beiskoláztatásával kapcsolatban. Pokorni Zoltán polgármester megnyugtatta a szülőket, eddig minden évben sikerült a hegyvidéki gyerekeket elhelyezni a kerület iskoláinak valamelyikében. Hozzátette, a 12. kerületben nincsenek rossz iskolák, ezért a gyerekek mindenképpen jó kezekbe kerülnek. Amiben biztos, hogy jók vagyunk, az az egyéni fejlesztés, az egyéni gondoskodás, a személyre szabott pedagógia. Ez köszönhető egyébként a pedagógiai szakszolgálatnak, amit az elmúlt években halatlanul fejlődött, létszámában nőtt. 11-ről most már 50 ember segíti a itt élő családokat, illetve a gyerekeket, logopédusok, fejlesztő pedagógusok, pszichológusok, gyógypedagógusok. Tehát azt kell mondjam, hogy abban bízom, hogy nincs olyan egyéni fejlesztésre szoruló gyerek, aki itt ne kapná meg a szükséges gondoskodást, fejlesztést. A polgármester kiemelte, az elmúlt évek kompetencia mérésein a hegyvidék érte el a legjobb eredményeket országos szinten a hozzáadott pedagógiai értéket tekintve. Szerinte az iskola kiválasztása a szülők felelőssége, nem szabad ekkora döntést bízni 6-7 éves gyerekekre. Pokorni Zoltán elmondta, a kerületi iskolák tornatermei mindenképp bővítésre szorulnak, de egyéb fejlesztéseket is terveznek a közeljövőben. Azt látjuk, hogy a tornaterveink azok beteltek, építünk kisebb-nagyobb pályákat, de keressük a tornaterem bővítések lehetőségét, tehát sok esetben a meglévő tornaterem tetejére egy könnyű szerkezetes termet vagy csarnokat lehet fölhúzni. Az előttünk álló években ezek biztosan szükségesek lesznek. Új tantermeket is kell építeni, a Tamásiban biztosan. Ott egy emeletráépítés tűnik a legjobbnak és a legracionálisabbnak. A fórumon elhangzott előadásokon egyebek mellett szó esett a felvételi menetéről és a beiratkozás feltételeiről. Az óvodákhoz hasonlóan az iskolákban is fontos szempont a kerületi lakhely. Bak Ferenc, a Klik 12. kerületi igazgatója olyan alapvető fogalmakról tájékoztatta a résztvevőket, mint például a tankötelezettség, ami az aktuális törvények értelmében 6-tól 16 éves korig tart. Vári Zsuzsa, a pedagógiai szakszolgálat kerületi vezetője az iskola érettségről beszélt. Az óvodába lépéskor az a gyerek főmondata, mondjuk így, hogy az van, amit én akarok. Ugye ez a dackorszak tipikus mondata. Utána 4 és 6 éves kor között van, hogy az vagyok, amit el tudok képzelni. Ugye bármi lehetek, vonat, villamos, kismackó, nagymackó, bármi. És ennek helyére lép az iskolába lépéskor, hogy az vagyok, amit tanulok. Nagyon-nagyon kíváncsiak ezek a kisgyerekek, és boldogok, ha bármit megtanítunk nekik, és megtanulnak. Abban minden előadó egyetértett, hogy a gyerekek megfelelő tanulási folyamatához és fejlődéséhez elengedhetetlen a megfelelő családi háttér. A hasonló értékrend kialakulásához szükség van arra is, hogy a szülők egymással is kommunikáljanak. Elfogadta Budapest idei összevont költségvetését a Fővárosi Önkormányzat közgyűlése. A költségvetés csaknem 324 milliárd forintos kiadási és 245 milliárd forintos bevételi főösszeget tartalmaz. Az elfogadott költségvetés szerint az idén 168 milliárd forint a működési kiadás. A fennmaradó rész városüzemeltetésre megy, annak több mint felét a közösségi közlekedésre fordítják. Kiterjesztik a fizető parkolási övezetet az első kerületben, mivel a fővárosi közgyűlés szerdán úgy döntött, hogy a kerületnek a főváros tulajdonában lévő területein is bevezetik a díjfizetést.
A kerület május 1-től tervezi ellátni a parkolási üzemeltetési feladatot, és ennek érdekében együttműködési megállapodást köt a fővárosi önkormányzattal. Májustól fizetősek lesznek többek között a Fő utca, a Bemrakpart, a Lánchíd utca, a Döbrentei tér, az Apród utca, valamint a Krisztina körút eddigi ingyenes részei. Különleges mozgásterápiával gyógyulnak a Szent János Kórház pszichiátriai osztályán kezelt betegek. A szakemberek tapasztalatai szerint a mozgás nem csak jó közérzetet biztosít, de az agy bizonyos területeinek működését is serkenti. Így a depresszióban és a skizofréniában szenvedők a mozgásterápia segítségével akár néhány hónap alatt is meggyógyulhatnak. Néhány bemelegítő gyakorlat, és kezdődhet a foglalkozás. Itt a Szent János Kórház pszichiátriai osztályán különleges mozgásterápiával gyógyulnak a betegek. Heti két alkalommal mindenki, aki kedvet érez a mozgáshoz, részt vehet az órákon. Az egyetlen feltétel csupán az, hogy az illető képes legyen végigcsinálni a 60 perces foglalkozást. Ez egy aerobik jellegű torna, kb. Egy órás, van egy bemelegítés, utána van egy kardió rész, amikor helyben futunk, ugrálunk, erősítő gyakorlatok, és a végén pedig relaxáció. Úgyhogy a végére jól elfáradnak, és szorongásmentesek lesznek a betegek. A relaxációs rész az tulajdonképpen csak fekszünk egy kellemes zene alatt, mert hogy egyébként az osztályon van imagináció, illetve van autogén tréning is, tehát a betegek már ismerik a relaxációs technikát, tulajdonképpen azt itt már tudják használni. Éppen ez, vagyis a feszültségoldó technikák elsajátítása az egyik célja a foglalkozásoknak. A szakemberek tapasztalatai szerint a mozgás nem csak jó közérzetet biztosít, de az agy bizonyos területeinek működését is serkenti. A mozgásterápiát évek óta eredményesen alkalmazzák a Szent János Kórházban, a skizofréniában és depresszióban szenvedő betegek kezelésére. Depresszióban szenvedő betegek számára, súlyos szkizofréniával élő személyek számára is nagyon hatékony ez, és minden olyan mentális betegségben, ahol a mozgás hiány, mint panasz vagy tünet áll fönt, hiszen hogyha valaki mondjuk szorong, akkor a mozgás az izmok ellazításával ezt a szorongást oldja. Tehát azt lehet mondani, hogy ha a fizikai állapota engedi a páciensnek, akkor a mozgásterápia mindenki számára egy hatékony módszer. Dr. Kurimai Tamás, a Szent János Kórház pszichiátriai osztályának vezetője azt mondja, a mozgásterápia eredményei már rövid időn belül láthatóvá válnak. Egy enyhe depresszióban szenvedő betegnél például pár hét alatt akár a teljes gyógyulás is elérhető. Általában 4-8-7 szükséges ahhoz, hogy ennek a terápiának az eredményét már lehessen mérni. Erre külön vizsgálatok így még nem voltak, de azok a kutatások, amelyek ma a világban zajlanak, azok azt mutatják, hogy egy 4-8 hetes rendszeres fizikai mozgás után már az agyban kimutathatóak azok a változások, amelyek a mozgás eredményeképpen jönnek létre. A mozgásterápiás foglalkozások népszerűek, így előfordul, hogy helyhiány miatt egymás után több órát is kell tartani. Hamarosan azonban ez a probléma is megoldódhat, a tervek szerint az osztály bővítésének részeként egy új terápiás termet is kialakítanak. 63 vizsgálatot végeztek, és mindössze 5-ször találtak szabálytalanságot a NAV fővárosi ellenőrei a vendéglátóhelyeken a torkos csütörtökön, közölte a hivatal. A revizorok főként a nyugtaadást és az alkalmazottak bejelentését vizsgálták. Az eredmények szerint 2 étterem mulasztotta el beütni a bevételt az online pénztárgépbe, 16-ból pedig mindössze 3 foglalkoztatottal kapcsolatban találtak mulasztást. Országszerte megemlékezéseket tartottak a kommunista diktatúrák áldozatainak mai emléknapján. A Terrorháza Múzeumban péntekig lesznek rendhagyó történelemórák diákoknak, a meghurcoltak emléke előtt mécsesgyújtással lehet tisztelegni. 2015 Magyarországon a Szovjetunióba hurcolt politikai foglyok és kényszermunkások emlékével. Így nem csak a kommunizmus emléknapján, hanem egész évben emlékezünk arra, mint egy 700 ezer emberre, akit a II. Világháború végén vagy után deportáltak az országból. A GMO-mentes, kiváló minőségű magyar élelmiszerek népszerűsítése és a hazai termelők támogatása a célja a Magyar Turizmus ZRT 3 évre szóló agrármarketing stratégiájának. A marketing tevékenység összehangolásával a magyar termékeket itthon és külföldön is egyre többen ismerhetik meg.
Vásároljanak olyan jó kedvel, jó szívvel, mint amilyen jó szívvel hoztuk mi önöknek, nagy körülbelül. Termelői méz, házi kolbász és friss pékáru is kapható a hegyvidéken működő termelői piacokon. A 12. kerületben található piacok egyre népszerűbbek, ugyanis itt a kiváló minőségű portékákat közvetlenül a termelőtől lehet megvásárolni. A helyi termelői közösségek megerősítése és az általuk előállított termékek népszerűsítése az egyik célja a Magyar Turizmus ZRT most bemutatott 3 éves agrármarketing stratégiájának. Cerván György, a Földművelésügyi Minisztérium agrárgazdaságért felelős államtitkára elmondta, a szaktárca a megfelelő szabályozási környezet kialakításával is segíteni szeretné a termelőket. A kormány és a Földművelésügyi Tárca célkitűzései között kiemelten szerepel a magyar minőségi GMO-mentes élelmiszerek kínálatának, fogyasztói számának növelése. A kis és középvállalkozások magas hozzáadott értéket képviselő agrártermékei elősegítik a vidék jövedelemtermelő képességének javítását, új munkahelyek létrejöttét, lakosság megtartó képességét is, és a fogyasztó kiváló minőségű, egészséges élelmiszerrel történő ellátását. Tavaly rekordévet zárt a hazai turizmus. A 2013-as adatokhoz képest 7,2%-kal több, összesen 9,5 millió vendég érkezett hazánkba. A Nemzetgazdasági Minisztérium turizmusért felelős helyettes államtitkára szerint a kiemelkedő eredményt nem lehetett volna elérni a minőségi magyar élelmiszerek nélkül. A gazdaságpolitika 3 fő célja: a munkahelyteremtés, a családok megerősítése és a gazdaság élénkítés. A helyi termékek ügyének felkarolása, bekapcsolása a turizmusba e 3-as célt együtt segít megvalósítani. Magyarország bor és gasztronómiai kultúrája, adottságai, a sokszínű kínálat ugyanis nagyszerű alapot biztosítanak a turizmus számára, az egészséges és finom magyar élelmiszerek turista csalogató szerepét nem lehet eléggé hangsúlyozni. A gasztronómia szerves része Magyarország arculatának és kommunikálni kívánt erősségeinek. Fontos megmutatnunk, hogy a hagyományos, a külföldiek által korábban ismert magyaros ízvilág újra értelmezhető a jelen gasztronómiai trendek tükrében is. A megújuló agrármarketing tevékenységben a külföldi és belföldi fogyasztás élénkítés új eszköze a közösségi agrármarketing reform alapprogram lesz. Ennek keretében hamarosan egy magazin is megjelenik, amelyben a magyar vállalkozások termékeit mutatják be. Az adatok szerint az elmúlt héten tetőzött az influenza járvány az országban. Február 16-a és 22-e között csaknem 82 ezeren fordultak influenza-szerű tünetekkel orvoshoz, 10%-kal kevesebben, mint az azt megelőző héten, derült ki az Országos Epidemiológiai Központ tájékoztatójából. A jelentés szerint a 8. héten 4 megyében emelkedett, a fővárosban és 8 megyében csökkent, 7 megyében nem változott az influenza-szerű tünetek miatt orvoshoz fordulók gyakorisága az előző héthez viszonyítva. Főleg gyerekek és fiatal felnőttek betegedtek meg. Híradónkat az interneten is megnézhetik a www.hegyvidéktv.hu oldalon. Munkatársaim nevében is köszönöm a figyelmet, viszontlátásra!